Hagyd magad mögött a tavalyi év problémáit, és egy kvantumugrással helyezkedj bele a 2016-os év új rezgéseibe. Szia, Pernecki Andrea vagyok, a kristálytánc.hu lelke, a Kristályosodj Klub vezetője, életkristályosító mentor. Tarts velem a Teremtés a kristályokkal kétrészes online workshopon, és pillancs bele az előtted álló év lehetőségeibe, tudatosan vond magadba az univerzum támogató erejét, ami már most elérhető számodra. Ismerd meg ezen a workshopon, hogyan tudnak a kristályok támogatni a varázslatos teremtés 6 lépéses folyamatában, és mikor melyik követ használd a célod eléréséhez. Kattints a nagy rózsaszín gombra, és jelentkezz most! Indítsd az évet magasabb rezgésen, kapcsolj turbófokozatra! Szeretettel várlak a webináriumon, regisztrálj most!